Utána megyünk a desszertér Vexihez. Ez az utolsó pool, gyerekek. Jó, BL pullon, mehet. Jó, Group 1-3 jön a tankra, narancságára. Jó, köpés jobbra vitt ki, légy szíves. Balú, azaz. Spreadej, spreadej. Jó, Group 1-3 kerítés fele viszed majd, jó, tehát befele viszed. Befele vidd egy Sugar Daddy. Úgyis jó. Király a jobb oldalra, totem mehet le. Bazd meg. Watch your feet. Kerítésnek telibe. Kerítésnek, úgy van. Gyere jobb oldalára, húzzál be egy szerdefet mindenképp. Összefutás lesz már. Jó. Jó, összefut, rally pattalt kifele majd. Dodge-oz. Figyelj, 5 másodperc, keresd a helyed. 5 másodperc. Jó, kék csöppet rugdossa szépen ott az izéket, mert lehet látni egy kék csóvával. Baszki, elbasztam. Biszkit szedjük föl? Egyes grup. Biszkit szedjük föl? Biszkit. Help so. Nem tudom, Van ott hol egy van. célresünk? Kerítés, pingne. Melyik kerítés még egy? Már szedtem, már Faszt szedtem. keresel ott. Watch your feet. Watch your feet. Help so. Intermission. Ugye még 4% is egymásra mennek. Watch your step. Jó, Group 1-3 készüljön, figyelj. Group 1-3 jöjjön. Group 1-3 jöjjön ide hátra. Watch your step. Nyugodtan ráállt a tűzcsóvára. Jó? Watch your feet. Nyugodtan állj rá. Rapan nem érdekel? Jó, befele a kerítés, fele bételed. Vagy visszad a hányást, azaz. Nagyon jó. Balra állsz. Van totemem. Utána mehet ki. Watch your feet. Kövére van Rajlin. Gyerünk futás, azaz, nagyon jó. Balra állunk. Serve the first, jó? Serve the first. Watch your step. Figyelj, 5 másodperc, Group 2-4 már mehet. Majd jobbra vidd a bombát.
Vagy a Bime. Observe. Ne kövess. Viszki nagyon Hát, kimúltál a újság. újból. Oly miatt. Observe feet. Eléri valaki viszkit? Nem. Tudom, hogy hol Van egy Jó, kapott egy majd- cért. Jó, akkor gyere még most, azaz? Jó. Vigyázz az izében. mozog ezzel a frontálon. Ugye még 1% egymásba Watch megy. your step. Jó, figyeljen a grupp 1-3. Watch your feet. Hero. Watch your step. Ezt hova visszük? Balra. Watch your Vidd el balra. Be. És jobbra utolsó beállsz. másodpercnél így van, jobbra beállsz utolsó másodpercbe. Watch your feet. Jó, ez már kicsit kényelmesebb lesz. Igen. Watch your Még egy Jó, nem. befele, oda befele. watch your step. Totem. Observe. Be kell Gyere szaladni. szókolni. Gyere szó. Jobb Szerv a oldalára. fejjel. Szerv a fejjel. Watch your step. És kifelé. Na most meg kéne őket ölni. Jó, figyelj, ne üsd a gorillát, csak a dinót, csak a dinót, csak a dinót, semmi már, csak a dinót. 6% eltérés van. Gyerünk, csapjad a dinót. Közben mehettek, figyelj. Jó, a gorillára nem ütünk rá. Gorillára ne üssél rá. Álljatok ide, srácok. Gorillára ne üssél rá, csak Observe. Watch a your tank. Jó, átjöttem Szevi groupba. Én is átjöttem. Jó, üsd a gorillát is. stack high. Üssétek mind a kettőt. Gyere, szokkolj, Szokkolj, szokkolj. szok. Stack high. Ez ennyi, bazd meg. Most ez Mondtam, hogy az Ez utolsó. nem, ez valami,